Március 26-án és 27-én a János Vitéz Látogató Központ munkatársai megtartották húsvéti tematikus múzeumpedagógiai foglalkozásukat a kiskörösi kisdiákok részére. Minden egyes foglalkozás úgy épült föl, hogy Kontra Beáta kolléganőm néhány mondatot mondott a húsvétról, az egész ünnepkörről, annak a vallási, illetve a profán vetületéről, és meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon-nagyon felkészülve érkeztek ide a diákok. Minden diák felkészülten érkezett, megtudtuk, hogy pedagógusaikkal jól felkészültek a húsvéthoz kapcsolódó népszokásokból, a nagy héthez kapcsolódó eseményekből és vallási vonatkozásaikból. Kézműves foglalkozást is vezetnek a kolléganőim a foglalkozás keretén belül. Most jelen pillanatban egy kis könyvjelzőt készítenek el a gyerekek, különböző módon tudják ezt díszíteni, és ezeket el is vihetik magukkal, és későbbiekben is használhatják. A János Vitéz Látogató Központ munkatársai nem csak kézműves foglalkozásokkal készültek a gyerekek számára, hiszen olyan mozgásos játékokat találtak ki nekik, amelyek szintén kapcsolódnak a húsvéthoz, de közben szabadabban mozoghatnak, és még az ügyességüket is fejleszthették vele. Két napon keresztül 6-6 osztály érkezik a mindkét általános iskolából. Nyilván ilyenkor hozzá kell azt is tenni, hogy tavaszi időszak van, elég sok a beteg kisgyermek, de én azt gondolom, hogy ismét több száz azoknak a diákoknak a száma, akik részt vesznek a kétnapos programunkon. A foglalkozás csak az alsóbb évfolyamos diákok számára volt elérhető, de a János Vitéz Látogató Központ az év hátralévő részében még a felsőbb évfolyamos diákok számára is tartogat program lehetőséget.